Sziasztok, itt a Jadél! És ma egy olyan videóval érkeztem, amit még nem igazán csináltam. Egy unboxinggal. Vagyis csináltam már hasonlót, mivel a Thumbnail Time is unboxingnak számít, de ez most egy olyan dolog, amit én rendeltem. Ugyanis a Wish nevű oldalról rendeltem... 9 LPS-t. A Wish az egy olyan webshop alkalmazás, ahol a ruháktól kezdve a növénymagokig szinte bármit megvehetsz eszméletlenül olcsón. Viszont ezek a termékek Kínából jönnek, így a terméked lehet gagyi, de akár jó minőségű is. Ez az árusítótól függ. Az egyik az ez, amit rendeltem, 5 véletlenszerű macska egy ilyen csomagban. A másik pedig ez, 4 tacskó, és igen, jól látjátok, Szavi! Most kaptam egy csomagot, de fogalmam sincs, hogy melyik rendelésem érkezett meg, és nagyon remélem, hogy nem kamu LPS-eket rendeltem, de ezt most csak egyféleképpen deríthetjük ki, hogyha kibontjuk! Ez az összes! Hát jól van, itt az ideje, hogy kibontsuk őket. Kaptam hozzájuk egy kis cuki csomagot. Egyesével fogom bemutatni őket, az első pedig ez. Igen, ez az LPS megvan már nekem, viszont egy ideje eltűnt, szóval most ez jól fog jönni, viszont... Ez egy kamu LPS. De igazából annyira nem rossz, csak így ránézel, és tudod, hogy kamu, és hozzáérsz, és olyan fura. És nem bólogat a feje, olyan furcsa a nyaka. Beakadt, és így áll a szerencsétlen. Szóval ez egy kamu, de nézzük a többit. A következő az ez. Nos, ez is egy kamu, kamerán nem igazán jön át, szerencsére, szóval videózásra tudom használni, csak így ránézel élőben is, látod rajta, hogy ez egy kamu. Ezt az anyagáról lehet felismerni, meg itt vannak ezek a furcsa csíkok, meg olyan furán mozog a feje. Mármint így, hogyha mozgatod, akkor így érzed, hogy ez nem olyan, mint egy normális LPS. Viszont ez egy nagyon jól sikerült kamu szerintem, szóval annyira nem probléma, hogy ez is egy kamu LPS, ezt is rendesen fel tudom használni. A következő az ez. Szerencsétlen elég furán néz ki, ráadásul nem emlékszem, hogy láttam volna valamelyik képen. Ez is nagyon kamu LPS-nek néz ki, de ez is egy jól sikerült kamu. Mert nagyon ezen se látszódik, hogy kamu lenne szerintem. Csak így ránézel a fejére és tudod, hogy egy kamu. De szerencsére ez sem vészes, szóval őt is tudom használni. A következő az ez. Ez szerintem egy nagyon jól kinéző LPS, szerintem ez az egyik legszebb, csak ez is kamu. Főleg a fejméretükön látszik, hogy egy kicsit pici és ilyen nyúlánkabb, mert ennek kicsit, nem is tudom, szélesebbnek kéne lennie, és furán is mozog a feje, szóval így érzed, hogy nem úgy mozog, mint kéne. De igazából ezzel sincs bajom, nagyon szépen néz ki, és alig várom, hogy őt is tudjam használni videókban. A következő pedig... Ez! Igen, ez is egy kamu, látszik rajta, de egyszerűen nagyon jól sikerült. Bár a feje kicsit furán néz ki, de aranyos. Ebből az LPS-ből nagyon nehéz eredetit szerezni, ugyanis csak limitált számban készítettek belőle az amerikai Comic Con-ra. De örülök, hogy legalább van egy jól készült kamum belőle. Itt alul leginkább a festést azt elrontották. És a feje kicsit furán néz ki, főleg kamerán keresztül, de amúgy aranyos, nekem nagyon tetszik. Azt hittem, hogy pont ez az LPS nem lesz benne, de örülök, hogy megkaptam. Szóval ez lenne az 5 véletlenszerű macska, amik sajnos mind kamu, de igazából jól sikerült kamuk, szóval nem nagyon látszik rajtuk, hogy mindegyik hamis, szóval fel tudom őket használni normálisan, mind az 5-öt. És most jöjjenek a virsli kutyák, kezdve ezzel. Ezt az LPS-t is rendesen megnéztem, és sajnos meg kell állapítsam, hogy ez is egy kamu. A feje túl pici, és ez a lába túl nagy. És az anyagán is érezni, hogy ez egy nem egy valódi LPS. Kamerán keresztül figyelve nagyon nehezen észrevehető, hogy ez nem igazi, szóval ez is egy nagyon jól sikerült kamu. Köri! A következő az ez. Itt is ugyanazt kell mondanom, mint az előzőnél. Micsoda tetkód van ott? Egy kicsit furán is áll be a feje. Szóval ez is kb. Ugyanolyan, mint ez, csak átfestve. A szeménél ott egy kicsit elcseszték a festést, de szerencsére ez sem néz ki olyan rosszul. Rendesen használható, meg minden. A következő az ez. Erre azt hittem egy pillanatra, hogy nem kamu LPS, aztán rá kellett jönnem, hogy te az. Ugyanolyan testű, mint ez a kettő, és a nyaka az folyamatosan beáll így, ilyen értetlen fejjel néz, hogy he? Szerencsére ez is egy elfogadható darab, ahhoz képest nagyon szép szerintem, csak a feje kicsit... így beroppantottam neki a nyakát, vagy nem. Maradj úgy! Hát erről sem tudok többet mondani, szóval nézzük az uccsot. Aki nem más, mint... ő. Hát igen, az az LPS, amit a legjobban vártam, az sikerült elcseszniük a legjobban. Gyerekek, mi ez a nyak? Mi ez a nyak?
Kamerán keresztül nem látszik, de a feje is olyan furán néz ki, olyan nyomott szerencsétlen. Ráadásul ott a szeménél elcseszték a festést. De ha benyomom a nyakát, akkor egész tűrhetően néz ki, szóval remélem ezt így meg tudom tartani, csak így ne gyere ki. Nagyon sajnálom, hogy pont ez néz ki a legrosszabbból, de remélem tudok majd rajta javítani. Hát, ők lennének az én kis hamis újoncaim. Összességében meg vagyok velük elégedve, de soha többet nem fogok rendelni elpestvisről. De a videónak még nincs vége, ugyanis érkeztem még egy kis extrával. Gondoltam, ebben a videóban ellátlak még benneteket néhány jó tanáccsal, hogyha LPS-eket akartok vásárolni a neten. Mivel sajnos már a magyar játékboltok többségében nem lehet kapni LPS-t, ezért nagyon sokan interneten vásárolnak. Szóval engedjétek meg nekem, hogy segítsek nektek a saját tapasztalataimmal. Kezdjük is! Elsősorban ajánlok nektek pár oldalt, ahol tudtok LPS szerezni. Ilyen például a Jófogás, ahonnan én már többször is rendeltem és elégedett voltam vele. Bár egyszer előfordult, hogy a szállítás közben eltűnt egy LPS. Erről a magyar oldalról leginkább használtakból tudtok válogatni. A következő az eBay, ami egy angol webshop, ahonnan használt és új LPS-eket is tud szerezni a világ minden tájáról, főleg Kínából. Én még nem rendeltem minden, de sokan mások igen, és igazából ez is hasonló, mint a Wish, szóval a rendelt LPS-ed lehet hamis is és nem is, attól függ, kitől rendeled. A harmadik pedig nem más, mint a Morzsa játékbolt, akik a Paksi LPS Fesztiválon is szoktak LPS-eket árusítani. Őket megtaláljátok Jófogáson is, de nemrég nyílt egy saját webshopjuk, az lpsbolt.hu, ahol széles választékban válogathattok új és használt LPS-ek közül. Én még nem rendeltem tőlük, de az LPS Festen már vásároltam náluk, és meg voltam velük elégedve. Szóval őket csak ajánlani tudom. Interneten vásárlásnál érdemes figyelni az árakat, ugyanis minél olcsóbb egy LPS, annál nagyobb az esélye, hogy egy hamis darabot kapsz. Én viszonylag olcsón vásároltam ezt a 9 LPS-t, és a videó elején láthattátok az érkezett darabokat. Mielőtt megvásárolnátok a kívánt terméket, érdemes előtte meggyőződni az árusítók megbízhatóságáról és megnézni az eddigi vásárlók értékeléseit. Wishen van olyan lehetőség, hogy kommentben írhatsz véleményt a megérkezett termékedről. Én is megnéztem az eddigi vásárlók véleményeit és fotóit, amik pozitívak voltak, és a biztonság kedvéért YouTube-on is rákerestem hasonló unboxing videókra, hogy biztosra menjek. Miután megbizonyosodtam a várható termék minőségéről, csak utána vásároltam meg azt. A szállításnál előfordulhat, hogy a termék késik, elkeveredik, elveszik vagy tönkre megy. Az én LPS-eim kicsit késve érkeztek, de csak azért, mert valamiért a postafiókomhoz szállították, ami amúgy nincs is nyitva. Ilyenkor időben kell felvenni a kapcsolatot az árusító oldallal és rosszabb esetben visszakérni a pénzt. Az ilyen infókért mindenképp nézzetek utána az adott webshopon még a rendelés előtt, hogy ilyesmi esetekben mi a teendő, van-e pénz visszatérítés vagy sem, meg ilyenek. Ha meg megérkezik a termék és az az, amire vágytál, akkor gratulálok! Mission completed! Még ebben a videóban szerettem volna egy hasonló témáról beszélni, ami nem más, mint az LPS csere. És már most leszögezném, hogy én nem cserélek. A csere annyiban jó, hogy megszabadulhatsz egy nem kívánt LPS-től, helyette kaphatsz egy jobbat. Így mind a ketten jól jártok, és akár egy új barátot is szerezhetsz. Viszont ennek is vannak árnyoldalai, mivel vannak csaló, tisztességtelen emberek, ami gyerekeknél gyakoribb, hiszen egy gyerek bármit megtesz, hogy megszerezze azt, amit akar. Sajnos én is ilyen voltam, nálam is előfordult még oviban és alsóban, hogy lenyúltam valamit például az iskolai játékok közül, és még barátoktól is. Erre a mai napig nem vagyok büszke, és arra kérlek benneteket, hogy ti se legyetek ilyenek, mert utána csak bűntudatotok lesz. Nem egyszer láttam már olyan videókat vagy posztokat, hogy XY csaló, ne cseréljetek vele, vagy csaló a földön! Gondolom köztetek is vannak olyanok, akiktől szintén loptak, vagy éppen maguk a tolvajok. Így hát most hadd adjak pár tanácsot, hogy megelőzzük az ilyen problémákat. Én elsősorban a személyes cserét ajánlom, de ha ez nem megoldható, akkor bizonyosod meg arról, hogy a másik fél tényleg megbízható-e. Mert ugye megtörténhet, hogy te elküldöd az ígért LPS-t, de a másik fél nem. Meg persze itt is fennáll a csomag elkeveredés veszélye. Idegennel ne nagyon cserélj így, akit például épp megismertél egy csere videóból, vagy a te csere videód alatti kommentekből, mert nagyobb az esélye, hogy átver. Néha az internetes barátokkal is vigyázni kell, mert előfordul, hogy először jó popiznak, aztán egyszer csak megváltoznak. Velem is volt már egy játékban, hogy összebarátkoztam valakivel, hetekig, hónapokig jóban voltunk, aztán fogta magát és egy nap kirabolt a játékban, és onnantól kezdve nem beszéltünk egymással. Fontos, hogy ne legyetek naívak és vakon megbíztok mindenkiben. Legyen eszetek és ne hagyjátok magatokat becsapni. De persze tisztelet a kivételnek, ti döntitek el, hogy megbíztok-e a másikban vagy sem. Ha ezek ellenére még mindig cserélni szeretnél postai úton, akkor azt a saját felelősségedre tedd. Ha meg megtörténik a baj, akkor tanulj belőle, én figyelmeztettelek. Nos, lényegében ennyit szerettem volna elmondani ebben a videóban. Remélem tudtam segíteni, és megfogadjátok a tanácsaimat. Ha gondoljátok, megírhatjátok saját tapasztalataitokat a komment szekcióban. Találkozunk a következő videóban, addig is, sziasztok!